Sziasztok, Varga Tamás vagyok az itfröccs.hu-ról, a kezemben pedig a Xiaomi Redmi Note 4 mobiltelefon készülék, és akkor nézzük meg a SIM-tárcát. Hát valójában, hogyha velünk szemben van a készülék, akkor bal oldalon található a SIM-tárca, itt látható a SIM-tárca, és itt van nekünk egy kis bemélyedés. Ugye a csomagban kaptunk egy SIM-tűt, ezzel a kis SIM-tűvel, hogyha ide benyúlunk és kicsit erőteljesen megnyomjuk, akkor kipattan a SIM-tárcánk. Célszerű úgy kiszedni a SIM-tárcát, hogy lefele néz a mobiltelefonnak a kijelzője, és akkor itt szépen így kihúzzuk. A SIM-tárca minősége az eléggé jó, illetve nagyon jó, hiszen kapunk egy ilyen fém lemez, szóval teljesen jó, ki vannak alakítva a helyek, nem potyog ki semmi. Ugye a Dual SIM Standby mobiltelefon készülékről beszélünk, teljes mértékben kártyafüggetlen, ide tudjuk rakni a nanoSIM kártyánkat, ide pedig a microSIM kártyánkat. Ugye nekem most egy nanoSIM kártya van, mutatom, ezt így tudom behelyezni, és ide tudom berakni a microSIM-et ugye mellé, hogyha két SIM-es verziót akarunk használni, de hogyha nem két SIM-es verziót használunk, akkor is, hogyha esetleg nanoSIM-ünk van, akkor célszerű egy átalakítót szereznünk, ugye a kártyához átalakítót, és ide tudjuk berakni a microSD-t. MicroSD-t a 128 GB-osat kezel maximum, ugye, és ide tudjuk berakni a microSIM-ünket. Mindjárt mutatom egy pillanat, csak nem vagyok teljesen fölfegyverkezve, mert van itt nekem mondjuk egy pakkom, ez éppenséggel egy pendrive, de van itt még egy pakkom, és akkor mutatom, hogy ha esetleg nanoSIM-etek van, akkor van egy ilyen kis kártya átalakító pak, ugye amit lehet vásárolni bármilyen telefonos boltba. Azért most kicsit megnézzük, én ezt kihúzom, és itt van nekem egy nanoSIM, microSIM átalakítóm, hogyha én ezt most belerakom ide a nanoSIM-emet, ugye mert én most nem dual SIM-es készülékként fogom használni, a memória kártyával akarom bővíteni, akkor ide tudom berakni a microSIM-et. Úgymond, mert most már microSIM mérettel rendelkezik a nanoSIM-ével, egy átalakítóba beleraktam. Tényleg jó a SIM, tehát a kialakítása, egy lényeg tényleg lefele nézzen a telefon, így nem potyog ki semmi, és akkor fogod és szépen visszadugod. És így már bővítettük a belső tárhelyünket, illetve beraktuk ugye a nanoSIM-ünket egy átalakítóval a microSIM helyére, úgyhogy nagyjából ez lenne, úgyhogy ezt akartam megmutatni, hogy a SIM-tárca nem lötyög, nem zörög, nagyon stabil a kialakítás, ugye fémházról beszélünk, tényleg Xiaomi minőség ismételten, szóval le a kalappal. Én még személyesen nem tudtam beszélni a NewTek webáruházzal, illetve a VTech-kel, hogy hogyan jött ez a forgalmazás, ez a Xiaomi, Mizu márka, meg egyéb Homton márkák, mert tényleg megbízható, meg jó kínai telefonokról van szó. De nagy vonalakban ennyi lett volna, nem is húzom itt az időt, a Redmi Note 4 SIM-tárcája, tényleg egy jó minőség. Mondom, arra kell figyelnünk, hogy kártyafüggetlen, hogyha két SIM-mel akarjuk használni, akkor microSIM, nanoSIM, vagy hogyha bővíteni akarjuk a meglévő 32 GB tárhelyünket, akkor egy microSD és egy microSIM-et tudunk belerakni a SIM-tárcánkba. Varga Tamás voltam az itfröccs.hu-ról ezzel a kis érdekességgel, és mindjárt kicsit bekapcsoljuk, megnézzük az Androidot a Xiaomi Redmi Note 4-es mobiltelefon készüléken. Sziasztok!